Sziasztok, skacok! Ati vagyok, és kiderült, hogy ma lesz a játék 5 órától, 5-től. Ma 5-től fél 9-ig bent leszek. Nekem ez nagyon nagy öröm ez az egy feliratkozó, akkor is, hogyha ez csak egy. De nekem ez nagyon nagy öröm. Másoknak ez mind trucsi, de nekem ez nagy dolog, ez az egy feliratkozó. És most le fogjátok írni kommentbe, hogy gyökér vagyok. Tudom, már valami podgeci leírta, hogy gyökér vagyok, gyökér kis édes. Már mondtam az előtti videóban. Már jó néhányszor elmondtam. És az fel lesz vívva a játék, és fel lesz rakva. Valószínű, hogy lesz... hát holnapra fel lesz rakva biztosan a játék. Tehát szerintem lehet, hogy fel lesz rakva a játék. Én legalábbis szerintem fel lesz rakva. Aztán nem tudom. De jó lenne. Várjatok, skacok! Mutatok én valamit. Hát... lehet, hogy már mutattam. Igen, mutattam. Csak most kicsit jobb fény van, azért még egyszer megmutatom, hogy rendesen látszik. És van az... itt van az Xbox. Ja, itt látszódik is. Itt. Most már ez ott látszódik, ne? Itt vannak a CD-k. Azok PC-sek, PC-sek. Itt vannak a... láttatok az izére. Utána az olyan kicsi racsi tévén. És hát aztán skacok, ennyi lett, ennyi... basszus. Ennyi lett volna mára. Nekem ez nagy dolog, ez az egy feliratkozó. Sziasztok!